És akkor csak belép? Igen. DJ González egy napját végig követitek, fáradt vagyok ez a szóz, úgyhogy keresek egy másikat. Azt én bevágom. Hamarosan DJ González, nézhetitek meg, de egy közben egy van. Hamarosan. Ez így belógna. És akkor Kéne ilyen, még én egy kis nézni. ezt muszáj. Aha, és akkor van... Szórakozás. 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 I speak in Hungary. Hello. Sziasztok. Énekelhetek is? Jó, inkább ne. Nagyon izgulok. Soha életemben nem tartottam még mikrofont a kezemben, főleg ami vibrátornak néz ki. Állítólag ezt nem én találtam ki, ezt csak úgy kopintottam valakitől. Na, Promotion Commando. A kommandós ruhámat nem vettem fel, de a következő alkalommal fel fogom menni, ígérem nektek. Papíranyag már. Mehet? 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 Forra veszed? Jó. Gyere! Csináljuk szépen a beszélgetést. Húzni magára. Nem is veszünk. Szólsz be. Ne fogom le. Csak drága. Csak. Fogd már! Csak. Retro. 69. Ez jó hangzik. Megtanulok. Meg akarod te is találni? Ne a gyerekek előtt. Nem? Ha ezt nem fejezed be, megverlek a mikrofonban. Nem akarom ezt csinálni. Nem mondok ilyeneket, mert a végén össze fogja vágni. Tudom. Okay. Miután a kisiskolásunk jól lakott. És élvezi. Vigyorog. Mondd már ki magad, ha mellettem állsz. Ezek olyan kicsinek tűnsz. Hát már így is magosan kornajtom, és ilyen kis mini vagyok. Igen. Akkor nézzünk be az Indexbe. Még nem tudunk. Még nincs senki. Tudod, elindulhatnál, hogy van. Állj már ide! Ide! Ne haragudj, de már ezt nem tudod. Ezt már elrontottad rég, tehát már komplet hülyének. Mindegy, akkor viszont már nem bukhatok semmit. Hát én ez... Vakad már meg a fenekedet. Az olyan jó így kamerában. Szia! Éppen forgatom, és videóra veszik, amit beszél. Forgatók, dolgozunk még. Na. Ennyi. És lejött. Most ezt veszed. Nem. Látod, piros. Fanatikusabb vagyok néha, mint egy pasi. Komolyan? Te vagy az első ember, aki ezt észrevette? De ezt belerakjátok, ezt ki kell vágni, nem? Mi idegesít egy nőben? Mi idegesít egy férfiben. Ezt is már annyiszor elterveztük neki, hogyha lesz egy kislányunk, akkor mi, mármint, hogy nem nekünk. Na ezek után, nem baj, végre bevallotta, kedves hölgyeim és uraim, bevallotta végre, hogy a saját neméhez vonzódik, nincs ezzel egyébként semmi probléma. Barátok közt vagy, elmondhatod nyugodtan. Nem, azt. Persze. Azt. Hát persze! Igen. Igen, csak hátra. Jó. Csináljunk felesság. Örüljenek. Azt mondom, hogy utána. Értettem? Először a kezem. 7:30 elmúlt, és megérkeztünk az Indexhez. Szóval Attila semmi gond, nem haragszom. Mehet? Edina, miért tesz a szemére lilát? Enikő.
Edina, miért tesz a szemére lilát? Valami lesz most. Így világol állandóan a szemedbe? Aha, lehet! Még egyszer figyelj! Erős Ramazotti! Hirdetik Lindának a képeit, közben egy... Ő nem más, mint Miss Január. Linda, szia, gyakran jársz ide? Igen, nagyon gyakran szoktunk ide jönni. Olyan jó fut... Ez itt A promotion a promotion couture. Pirom. Hajrász, pari, meg ilyenek, meg majd megy. Azt a mindenit. Ne. Ciao. Figyelj, na ciao.